Sok mindent lehet mondani a napsütésről, jót és rosszat. Ez a fő D-vitamin forrásunk, amely nélkülözhetetlen a csontok és az izmok egészségéhez. A napsugárzásnak kitett népességeknél alacsonyabb a vérnyomás általában, és jobb a hangulat, kevesebb az autoimmun betegség, például a szklerózis multiplex. A mai videó után viszont valószínűleg nem akarsz majd kimenni a napra, még 100 faktoros kenőccsel sem. A túlzott UV kitettség a becslések szerint a melanómák 95%-ához és a nem melanómás bőrrákok 99%-ához járul hozzá. Nézzük meg tehát most a nyári szezon elején, hogy mit érdemes tudni a napozásról, de előtte köszönetet mondok az Ormos Intézetnek, hogy támogatja a csatornát. Az Ormos Intézetben magasan képzett, tapasztalt orvosok dolgoznak, az elérhetőségük pedig a videó alatti leírásban megtalálható. Mint a gyógyszereknél, itt is az adag számít. Különösen nyáron olyan magas az UV dózisunk, hogy még rövid, véletlen kitettségek is, például miközben kocsit mosunk, vagy besétálunk a parkolóból az üzletbe, óriási dózisokat kapunk, aminek a teljes élettartamra szóló hatása is van. Ha napozásról, barnulásról van szó, a tanács egyértelmű, ne tedd. Az UV-sugárzást a komplett rákkeltő kategóriába sorolják, mivel egyszerre mutagén, továbbá tumorindító és tumorterjedést fokozó tulajdonságokkal rendelkezik. Az UV-sugárzás a bőrrák legfontosabb módosítható kockázati tényezője, továbbá más egészségügyi kockázatokkal jár, beleértve nem csak a rákokat, de a bőr sorvadását, a pigmentváltozásokat és a ráncosodást is. Az UV-fény persze bizonyos jótékony hatásokkal is rendelkezik, azáltal, hogy a bőrben ugye D-vitamint és endorfinokat hoz létre. A kérdés mindig az, hogy az előny és a hátrány milyen viszonyban áll egymással. Jobb a helyzet a szoláriumos barnítás esetén? Hát nem. A szoláriumozás fontos iparág. Amerikában közel 30 millió ügyféllel, 100 000 fölötti alkalmazottal és több milliárd dolláros éves üzleti bevétellel. A barnítógépek rosszul szabályozottak és nagyon eltérőek az UV összetétel és erősség tekintetében. A szoláriumokból származó UV-sugárzás akár 10-szer erősebb lehet, mint a napfényből eredő, így a szolárium rákkeltő eszköznek tekinthető. Ausztráliában például a kereskedelmi célú szoláriumokat be is tiltották. Az UV-dózis, amely elég magas ahhoz, hogy barnulást váltson ki, sokkal magasabb, mint a D-vitamin termeléshez szükséges dózis. Egy több mint 1000 ember bevonásával készült 4 évig tartó vizsgálat során nem találtak különbséget a napvédő, UV-szűrő krémet használók és a nem használók között a D-vitamin szintben. Ez azt jelenti, hogy a bőrrák kockázatát csökkentő fényvédőkrém használat nem befolyásolja a D-vitamin szérum szintjét. A barnaság kialakulásához azonban annyi UV-fényre van szükség, ami elegendő ahhoz, hogy károsítsa a membránokat, a fehérjéket és ami a legfontosabb a DNS-t. Az UVB sugárzás behatol a bőrünk felületesebb rétegeibe és megakadályozza a DNS megfelelő másolását, és a szaporodó sejtekben ez mutációkat okozhat. Az UVA sugarak, amelyek mélyebben hatolnak a bőrbe, káros folyamatokat indíthatnak el, az úgynevezett oxidatív szabadgyökkárosodást, amely nem csak a DNS-t, hanem a bőr szerkezeti összetevőit is károsítja. Becslések szerint egyetlen napos napozás akár 1 millió DNS hibát is okozhat minden egyes bőrsejtben. Miután DNS-javító mechanizmusok észlelik ezt az intenzív károsodást, a bőrsejtek jeleznek a pigment, tehát festék termelő sejteknek, ezeket úgy hívják, hogy melanocita, nem tévesztendő össze a melatoninnal a melanin, mert a kettő az nem ugyanaz. Ez tehát azt jelenti, hogy mire a barnulás elindul, addigra már hatalmas méretű károsodás keletkezett a sejtekben. Az extra melanin a bőrsejtekbe kerül, hogy megvédje a sejtmagokban az
a DNS-t. A hatékonysága azonban nem több, mint a 2. faktorú fényvédőkrémnek, az nem sok. Tehát a barnulás nem sokat segít a fényvédelemben, emiatt van az, hogy ma már nem talál olyan bőrgyógyászt, aki a napozás mellett szólna. Szóval mi a megoldás, anélkül, hogy barlangban kéne élni? A napfény biztonságnak 2 része van, amely lehetővé teszi a napsütés egészségügyi előnyeinek kihasználását, de megakadályozza a károsodást. Először is minden nap tegyél fel legalább 30 faktoros fényvédőkrémet, amikor kimész. Mindenhová fel kell kenni, ahol az öltözet nem fedi a bőrt. A fényvédőkrémet a reggeli rutin részévé kéne tenni, ugyanúgy, mint a fogmosást. Másodszor, ha azt tervezed, hogy hosszabb ideig tartózkodsz a szabadban, akkor vegyél fel hosszú ujjú inget, kalapot, napszemüveget, tegyél fel naptejet, keres árnyékot. 2 óránként vidd fel újra a fényvédőt jó bőven. A flakonokon található SPF a fényvédő faktor rövidítése. Ez annak mértéke, hogy mennyi UV-sugárzás jut át a felvitt krémen. Minél nagyobb ez a szám, annál kevesebb útra ibolya fény jut át. A 30-as SPF azt jelenti, hogy az UV-sugárzás 30 része, avagy 3,3%-a éri el a bőrt. Ez azt jelenti, hogy az UV-sugárzás 96,7%-át ez kiszűri. Az 50-es SPF-nél 98% kiszűrődik, tehát 2% jut át. A legtöbben túl keveset használnak ezekből. 1 teáskanál kell végtagonként, ez a követendő mennyiség, még 1 teáskanál az arcra, a mellkasra és a hátra. Ez összesen 7 teáskanálnyi mennyiség, körülbelül 35 ml egyszeri bekenekedés alkalmából. Van egyfajta vita a hatóanyagokról, némelyiket károsnak kiáltották ki, más helyeken ezt cáfolták. Egyes szakértők aggódnak amiatt, hogy a fényvédő termékekben használt oxibenzon és avobenzon felszívódhat a bőrön keresztül, ami bőrirritációhoz, hormonális zavarokhoz, sőt bőrrákhoz vezethet. Vannak azonban ásványi anyagokra alapozott termékek is, ezekben cink és titánoxid hatóanyag van, melyeknek nincsenek ilyen mellékhatásai. A titánoxid ugyan a tüdőbe kerülve okozhat rákot, de ez legfeljebb akkor fordulhat elő, ha valaki sprét használ, érdemes tehát krém vagy lotion formában megvenni. Egyet nem érdemes, kimenni a napra ilyen fényvédők nélkül. Továbbá, ha barnás színű elváltozás van a bőrön, meg kell nézetni bőrgyógyásszal. Ez nem feltétlenül melanóma, viszont az ilyenekben UV-fény hatására rákos folyamat indulhat el. Érdemes tehát megnézetni bőrgyógyásszal, ha van ilyen anyajegy-szerű elváltozás. Továbbá vegyed fontolóra, hogy tényleg ki kell menned a napra. A legjobb, amit a mitokondriumokkal tehetsz, az az, hogy az infraközeli sugárzást gyűjtöd be a kintléttel, ez ruhán át is működik és árnyékban is. Nem kell annyi UV, hogy a bőrrákot kockáztasd. A csatornatagoknak és a Patreon támogatóknak teszek majd fel külön egy videót hamarosan, hogy én merre sétálgatok reggelente. Jó éjszakát!